A drónok folyamatos terjedése a légtérben évek óta foglalkoztatja a repülőtársadalmat. Az Európai Unió el is fogadta a vonatkozó rendeletet, amit a tagországoknak lehetősége van bizonyos keretek között a saját környezeti tulajdonságaikhoz igazítani. Ennek határideje 2020. július 1-e. A Hungarokontroll, a magyar légiforgalmi szolgáltató novemberben szervezte meg a második drón konferencia és expót, ahol a szakmai kérdések mellett bemutatkozott a vállalat MyDroneSpace nevű applikációja. A MyDroneSpace olyan rendszer ilyen módon, amely a mostani szigorú bejelentési rendszer tudja majd felváltani. Sokkal rugalmasabb, sokkal testreszabottabb, az igényeknek jobban megfelelő drónrepüléseket tud majd támogatni. A konferencia részeként a professzionális drónfelhasználók példákat hoztak arra, hogy milyen lehetőségek rejlenek a pilóta nélküli légijárművekben. A német Hensoldt Security Solutions a biztonságtechnikai iparágat képviseli. Ők a nem kívánatos drónokkal szembeni védekezésről beszéltek, terméküket pedig a gyakorlatban is megtekinthették a konferencia vendégei egy átalakított G-vagon formájában, ami a helyszínen parkolt. Counter-UAV at the moment is very, very important because we have a lot of very, very good activities in the drone space at the moment, but we do also have entities that seek to harm. And we are here to provide the support, safety and structure to enable drone operations to continue safely. Természetesen a megkerülhetetlen kérdés is előkerült, hogyan képesek egymás mellett élni a pilóta nélküli légijárművek és a légtér hagyományos használói. A konferencián ezzel kapcsolatban is konstruktív beszélgetések hangzottak el. There are still a lot of questions we have to solve, especially in how the legacy aerospace traffic and the new aerospace traffic, meaning drones, can coexist. Here we need still a lot of discussion, a lot of technological solutions, but I think it's worth to tackle these questions because the potential is really, really huge. A régit és az újat irányítani is kell majd, hogy a repülésbiztonság továbbra is biztosított legyen. Arra vonatkozóan is születtek teóriák, hogy a jövőben ez hogyan történhet meg. In the future, I believe that there's an integration between the ATM and the UTM. It means the air traffic management system for the big airplanes, but also the UTM unmanned traffic management system. This should be one system. It means from zero, from ground, up to the 1,500 meter, this is what in Europe, everything will be regulated and also monitored by a central management system. Of course, this, I mean, central is the authorization, it's central management, but for each country you will have your own system. Rövid összefoglalónkból is látszik, hogy számos kérdés áll még előttünk. Az a szerencse, hogy a repülőtársadalom nyitott a válaszok keresésére és a közös gondolkodásra. A második drónkonferencia és expo erre kiváló alkalmat nyújtott.